Excellenciás hölgyek és urak, elnök úr, igazgató úr, fesztivál menedzser asszony, tisztelt díszvendég, Mr. Frenzen. Szeretettel köszöntök minden kedves jelenlévőt a 22. budapesti nemzetközi könyvfesztiválon. Könyv ugyan nem mindig volt, de olvasni való az mindig volt, és könyv van, és azért vagyunk itt, hogy könyv ne csak ma legyen, meg holnap, hanem holnap után is. A magyar nyelven beszélőknek, a magyar nyelv gazdáinak különösen fontos, hogy legyenek olyan fórumok, ahol bemutatkozhat ez a nyelv, és ahol nekünk is bemutatkozik a világ, vagy mondjuk így a világirodalom. Szóval, hogy benne lehetünk a világ vérkeringésében egy unikális nyelven, ez a budapesti nemzetközi könyvfesztiválnak az egyik jelentősége, azon túl, hogy ott lehetünk a könyvek között, kezünkbe foghatjuk, lapozgathatjuk, hazavihetjük, megmutathatjuk egymásnak, kérdezhetünk, beszélgethetünk, kávézhatunk. Én legutóbb még azokat a szép régi kézzel tekerős diafilmekből is hazavihettem néhányat a gyermekeimnek és az unokáimnak. Szóval számos jó lehetőség van itt ezen a könyvfesztiválon, de az igazi jelentőség az valóban az, hogy benne lehetünk a világ vérkeringésében, ezzel az unikális nyelvvel, a magyarral, és ezen a nyelven találkozhatunk a kortárs irodalommal, a kortárs világirodalommal. Egyszer volt, hol nem volt, kezdhetném én is így, hiszen Csóri Sándor azt írja egy helyen, a hol volt, hol nem volt kezdő mondat játékossága ellenére is tudatos figyelmeztetés, hogy művészi teremtés kezdődik szemünk láttára, fülünk hallatára. Persze ez a művészi teremtés az nem az én beszédem, hanem azok a könyvek, amelyekkel találkoznak, és ez a művészi teremtés, amelyik 220 év óta Magyarországon jelen van a könyvterjesztéssel és a könyvfesztiválokkal. Hol volt, hol nem volt kezdőmondattal a mesék, a legendák szoktak kezdődni, ezért én is egy ilyen legendával kezdeném, azért is, mert a legenda a latin szó jelentése az az, hogy olvasandó. Olvasandó könyv, olyan könyv, amit érdemes elolvasni, szükséges elolvasni. A középkorban a szerzetesek a szentek életét terjedelmes könyvekben írták meg, elmesélték bennük mindazt, amit az adott szent életű emberről tudni kellett, életének fordulatait, dicséretre méltó tetteit, és azt is, hogy hogyan jutott túl a nehézségeken, hogyan felelt meg az élet kihívásainak. Amikor egy ilyen könyv elkészült, akkor azt mondták, hogy érdemes elolvasni, el kell olvasni, legenda, mert utat mutat a földi életben küzdő embernek. Lám, valakinek sikerült minden küzdelem ellenére boldogan, vagy éppen tisztán és szépen élnie. Ma a könyvfesztiválon, hála a kiváló szerzőknek, számos legendát vehetünk a kezünkbe, a szó eredeti értelmében, tehát olyan könyveket, amelyeket érdemes elolvasni, el kell olvasni, hiszen fél száz kiváló külföldi íróval és fél ezer hazai és határon túli magyar íróval, tudóssal, művésszel és az ő alkotásaikkal találkozhatunk. Engedjék meg, hogy most én is egy legendát mondjak, erre részben a szervezők is köteleztek, mert hogy itt ennek a rózsának lesz majd egy jelentősége. Ma ugye Cervantes és Shakespeare halálának az emléknapja van, de ugyanakkor Szent György ünnepe is, és a Szent György meg ez a rózsaszál összefüggnek egymással. A legenda úgy kezdődik, hogy a kapadókiai származású György vitéz elvetődött egyszer egy líbiai városba, ahol a város mellett a tenger, volt egy tenger, vagy mondjuk inkább egy nagy tó, amibe élt egy sárkány. Ez a sárkány el akarta pusztítani a fiatal fiakat és leányokat a városban, és aznap, amikor Szent György éppen odaérkezett, akkor a királylány volt soron. Szent György meglátta a síró lányt, és megkérdezte, hogy miért búsul, aki azt felelte neki, jó ifjú, ülj fel gyorsan a lovadra, és menekülj, nehogy velem együtt elpusztulj. György vitéz így szólt, ne félj, leány, de áruld el, mire vársz itt a nagy sokaság szemei előtt. A leány válasza,
Úgy látom, jó ifjú, nemes a szíved, de miért akarsz meghalni velem? Fuss minél gyorsabban. György erre azt felelte, én egy kapottat sem mozdulok, míg el nem mondod, mi a bánatod. És amikor elmesélte a bánatát, akkor György így szólt, ne félj, te leány, Krisztus nevében megsegítenek. És aztán bízom benne, mindannyian ismerik a folytatást, amíg így beszélgettek, jött a sárkány, kidugta a fejét a vízből, a királylány reszketve kiáltott, fuss, jó uram, fuss, te gyorsan. György erre róla pattant, keresztet vetett, és vakmerően a közelgő sárkányra rontott. Lándzsáját nagy erővel megforgatta, s magát Istennek ajánlva a sárkányt súlyosan megsebesítette, és a földre terítette. Eddig a legenda szövege, melyhez az is hozzátartozik, hogy a sárkány kiontott véréből egy gyönyörűséges vörös rózsa hajtott ki, amelyet Szent György a királylánynak ajándékozott. Szent György, Katalónia védőszentje, ezért ünnepén, április 23-án régi katalán szokás szerint a férfiak egy szál vörös rózsával köszöntik a nőket, a nők pedig egy könnyűvel viszonozzák a gesztust. Én ezt a szép rózsát majd oda fogom adni a fesztiválmenedzser hölgynek, és aztán majd meglátjuk, hogy kapok-e érte valamit. 1995-ben az UNESCO katalán javaslatra, így kapcsolódik össze ez az egész a könyveinkkel, katalán javaslatra a könyvnapjává nyilvánította április 23-át, azzal a kiegészítéssel, hogy egyből a szerzői jogok napja is legyen. Különös tekintettel az internet és az online adatbankok gyors terjedésére. A nap célja, hogy felfedezzük az olvasás szépségét, ösztönözzük egymást a könyvek forgatására, és ez a célja a mai ünnepnek is, a 22. Budapesti Könyvfesztiválnak. És itt, ha megengedik, bízom benne, hogy nem tekintik hivalkodásnak, mondanék azért néhány számot, hiszen a vidéki könyvtáraknak a megerősítése, az ellátása, az egy stratégiai célunk a minisztériumban, a kormányzatban. Azt szoktuk mondani, hogy kulturális alapellátás, a kulturális alapellátáshoz való hozzáférés, és örömmel jelentetem, hogy idén 1790 településen fog érezhetően javulni a nyilvános könyvtári szolgáltatás, hiszen a korábbi fejkvóta, amelyik azt mondta, hogy az egyfőre a lakosság számon alakuló 1140 forint per év normatív összeget kell adni, ez bizony azt jelentette, hogy voltak olyan települések, ahol alig haladta meg a 200 000 forintot a támogatás. Mi húztunk egy vonalat, azt mondtuk, hogy minden településnek a könyvtárához, a kulturális alapellátáshoz legalább 1,2 millió forintba kell részesülnie, és így fölemeltük több mint 1 milliárd forinttal a könyvtáraknak a támogatását 2015-ben, mert az olvasás szépségéhez nem csak könyvek kellenek, hanem könyvtárak is, de leginkább egyébként olyan könyvtárosok, akik segítenek eljutni a könyvekhez. Az idei igazán különleges ünnep, mert most van a szervezett Magyar Könyvkultúra 220. évfordulója. Itt láttuk korábban az emlékező képeket. 1795-ben alapították a Magyar Könyvkiadók és Könyvterjesztők Egyesülete első jogelődjét, a Pesti Könyvárusok Grémiumát. Annak idején nem véletlenül hívták ezt még úgy, hogy Pester Buchhandler Grémium, hiszen a többségi nyelv annak idején még ebben a városban az a német volt. Ma már magyar könyvkiadóknak és könyvterjesztőknek hívjuk őket. Köszönöm különösen is az Egyesület elnökének, igazgatójának, munkatársainak is azt a kiváló munkát, hogy évről évre létrehozzák ezt a fontos rendezvényt. Köszönöm a legfontosabb szereplőknek, a magyar könyvszakma jelen képviselőinek, a könyvbarátoknak, hogy újra itt vannak, és szeretném, már megszólítottam ebben az ügyben kifejezni a készségemet, hogy a magyar könyvszakma jövővel kapcsolatos beszélgetésre nyitott vagyok, hiszen közös érdekünk, hogy a könyv az a jövő egyik fontos eszköze maradjon a kultúra közvetítésében. Ha megengedik, még kiemelem a gyermekirodalmat, vagy a gyermekbirodalmat, ahol a gyermekkönyvekkel és ezzel kapcsolatos könyvkiadói tevékenységgel találkozhatunk, külön üdvözlöm ezt az összefogást. Móricz Zsigmond írta, hogy a gyermek lelke tiszta lap, a teológiai a vitatot, de fogadjuk el Móricz Zsigmondtól. Gondold meg, írja tovább Móricz Zsigmond, mivel írja tele a könyv,
amelyet a kezébe ad szigen megszerettetni, azt a könyvet, amelyik jó. Szerencsére van, miből válogatni. Boldizsár Ildikó mesélte, hogy gyakran megkérdezik tőle, mit olvasson a gyerek, ha már olvasta Harry Pottert. És bizony nem mehetünk el szó nélkül, amellett, hogy Harry Potter egy egész nemzedéket tanított meg olvasni, és hogy általa könyv szerető olvasóvá vált egy nemzedék. Itthon is nagyon jó gyermekkönyvek születnek és születtek, nő ezeknek a forgalma is, ez egy dicséretes és jó dolog. Berg Judit szerint a jó mesekönyv titka abban ma, hogy tudja, hogyan kell a célkorosztályt megszólítani. Nem okoskodik a jó mesekönyv, nem didaktikus, nem akar mindenáron tanítani, de vannak benne olyan szereplők, olyan jellemek, akikkel szívesen azonosulnak a gyerekek. Olyan értéken mentén épül fel, amit felnőttként jó szívvel közvetítünk, vagy akár felnőtteknek se árt, ha a tudomást vesznek róla. Ezzel pedig nem lehet nem egyetérteni, nem véletlenül lett a Rumini sok iskolában kötelező vagy ajánlott olvasmány. Most a gyermekbirodalomban egyébként új sorozatával kimondottan az olvasóvá nevelést, olvasás megszeretetését célzó tök magokkal lesz jelen. A kultúra, kultúrára, irodalomra, újdonságokra fogékony remek magyar olvasó közönség, vagyis önök örömmel fogadhatják más nemzetek szerzőit is. Számunkra a könyvfesztiválnak, ahogy említettem, ez egy nagy lehetősége, hiszen a külföldi szerzők elhozzák ide a könyveiket, közelebb hozzák hozzánk az irodalmat, kultúrájukat, művészetüket. Ezért büszkék vagyunk rá, hogy Jonathan Franzen díszvendégként köszönhetjük itt, aki úgy hozza a saját otthonát, ez egy hihetetlen izgalmas irodalom, amikor valaki a saját életét hozza, a Midwestnek az életvilágát, ahol egyszerre a különöst és a közöst érzékelhetjük. Az irodalom, a jó könyvek közel hozzák egymáshoz a nemzeteket, más nézőpontokat, szempontokat ismerhetünk meg, a szereplőkkel együtt átérezzük magunkévá, tehetjük a sajátos kérdéseiket, magukba szívjuk az életérzésüket, és ahogy olvassuk, talán még valamifajta sorsközösség is megszületik bennünk, hiszen egy vérből vagyunk teremtve. Ha valaki soha nem járt egy adott országba, vagy nem találkozott egy nép tagjával úgy, hogy valójában megismerheti, akkor egy jó könyv mindezt megteheti. Mi most ennek a gondolatnak a jegyében egy szép katalán népszobák szokást elevenítünk föl, így hogy várom a rózsának a gazdáját, Szabó Esztert. Micsoda véletlen Jonathan Franzen javítása című művét adtam meg a gyakorlásra. Hogy olvassam el, mondta a haverom, mert ez nagyon oda van téve. Tényleg oda volt téve, bazi vastag könyv. Ránéztem, biztos voltam, hogy alattomos szándék húzódik meg az ajánlat mögött. Barátom író, gondoltam, kinézte a könyvesboltba a legvastagabb könyvet, hogy amíg azt olvasom, már nem is vagyok rivális. Ráadásul ajándékba meg is vette még angolul is, mert angolul nem tudok, szóval egy ekkora könyv legalább egy évet vesz igénybe, egy évig nem fogok írni, egy remekű minimum kimarad. Nagyon gonosz embernek véltem akkor a barátomat, s hogy nem fog túljárni az eszemen. Bár nem vagyok atomtudós, s ha az lennék, ott nem számítanék okosnak, mert az atomtudósok alapból nagyon okosak, de írók között még jegyzik az agyamat, szóval nem. Erre én időt nem fordítok, mondtam magamban, s hónapokig kerülgettem a könyvet, mint jobbikos macska a forró macezgombószlevest. Milyen szerencse, hogy ebből a viccesnek nem mondható hasonlatból amerikai vendégünk pont semmit nem ért. Telt múlt az idő, mint a mesékben. Aztán egy óvatlan pillanatban, mikor épp semmi nem akarta kitölteni az időt, elkezdtem kanalazni a Franzen levest. Angolul először hoztam egy pragmatikus döntést, hogy ez nem egyszerűen olvasás, hanem így fejlesztem az angol tudásomat. Nehezen indult, nehéz szöveg, aztán csak azt veszem észre, hogy megyek bele, és már nem szótározok, csak haladok előre. Mert bár az angol tudásom nem ívelt fel, de egyszer csak elkezdtem érteni Franzenül. Naív és beleélő olvasó vagyok. Olyan, akiről a kortárs irodalomtudomány megvetően beszél. Abszolút korszerűtlen. Aki mellett már elment a világ.
de én nem akarok reflektív lenni, leleplezni magamat és az írót olvasás közben. Sőt, ha lelepleznek egy írót, ha mondjuk rögves látom a szisztémát, és hogy az egész cucc csak azért lett összedobva, hogy a szisztémát szolgálja, akkor már repül is a könyv. Meg ha megérzek valamifajta ideológiát, akár közéletit, akár bölcseletit, akár nyelvelméletit, repül a könyv. Csak azok a szövegek érdekelnek, amelyek belekotornak a létbe. A többire nincs idő. A gyanakvásomból egyenesen következik, hogy beleélő olvasó ritkán lehetek. De ha igen, akkor nagyon. Akkor tényleg kinyílnak a teremtett világ kapui, és fegyvereim eldobva rohanok be rajtuk. Odaadom magam, hisz hívott egy írói akarat, hogy vele együtt járjam végig ezt a világot. És én bolyongani kezdtem a javítások birodalmába, s voltam Gary, aki sütögött a családnak, hogy átélje, van olyan neki, hogy család. S megrettentem, hisz a kamrában nálam is ott a boros üveg és főzök, úristen, a klinikai depresszió, most melyik fokán vagyok, de mielőtt megválaszolhattam volna, hirtelen csiplettem, az örök tehetség, aki kalandokba keveredik és megdugja a tanítványát, hát ez is én vagyok, és én vagyok Dennis, aki köp az értelmiségi létre és szakács lesz, hogy valami foghatót csinálhasson az életbe, s rájön, hogy nem szokványos a nemi érdeklődése. Aztán Walter is voltam, Walter nagyon voltam a szabadság birodalmában. Az a fickó, aki egy életelet kepeszt egy nőért, persze a nő meg lepattintja. A végén aztán mégis az övé lesz, de ki rehabilitálja a kimaradt 25 évet. Aztán voltam Richard, az alternatív rockzenész, az is nagyon voltam, kicsit vagyok is, aki megvédülve és anarista elvekről papol, de végül mégiscsak elfogadja a Grammy díjat. Éjjel is ott voltam, a javítások és a szabadság birodalmába. Álmodtam. Álmodtam ezekkel az emberekkel, valahová hajtottak minket csapatostul. Aztán rám vetült a fény, meg kell merítkeznem valami tóban. Mi ez, keresztség, kérdem? Nem. Valami egészen más, mondta valaki, s hogy vetkőz. És én vettem le a ruhám, és láttam, hogy sárga az alsóm. Körbenéztem, látják-e? Majd úgy fogom rakni, hogy ne vegyék észre. De nem tudtam. Mindenütt sárga volt. Nem lehetett úgy hajtogatni. Mesztelen voltam, egy húgyos alsógatyával a kezemben. Úristen, én valójában Albert vagyok a javításokból. Az öreg bácsi, aki divatjavult elvekhez ragaszkodik, az amúgy dementálódott agyával. Nem kockázatmentes franzent olvasni. Megroppantja az élettel szembeni védőburgunkat. Nem azért, hogy jó vagy rossz szivárogjon be a repedéseken, hanem azért, hogy bejusson a valóság, az élet a maga kockázatával. De ő is kockáztat. Nem kívülről ábrázol, nem föntről lefelé, nem bíró, nem ítélkező. Esendő, ahogyan esendőek a szereplői is, ahogyan esendőek vagyunk mindahányan. És ez az író szereti ezeket a sorstársakat. És persze szeretet nélkül még Pál apostol is idegtépő, hát még az egyszerű hozzákosom embertársaink. Olyan finoman és mélyen ábrázol, hogy beszakadt tőle az ember mellkasa. Akartam elmesélni egyszer pár részletet a könyvből, de amint belefogtam, elkezdtek csorogni a könnyeim. Inkább abba hagytam. Nehogy már könnyekkel áztassam Franzen történeteit, ki fogja ezután elolvasni? Holott ezt a gyanakú olvasót, aki én vagyok, tényleg megfogták ezek a könyvek. Az, ahogyan a sorsok fel vannak mutatva, akár egy üvegcserép, fel vannak emelve, corpus delicti, ez itt a lélek, és le van írva az egyik oldal, aztán fordít rajta, és le van írva a másik oldal, és a harmadik. S hiába ott a sok repedés, végig látszik a csillogás, mert élet van benne. És a legrosszabb életnek is van fénye. Dear Jonathan, thank you for your novels. It was a pleasure to read them, but not empty pleasure. Pleasure with scare, with fear, with fight. And thank you to the translator, István Bart, who created... who created Franzen in Hungarian. And thank you to the creator, who took a rest on the seventh day and left many, many mistakes in his created world, which mistakes help writers to write masterpieces. Flowers, freedom, corrections, happiness. Congratulations.
First, a word of thanks to the very hardworking simultaneous translator, wherever he may be. I'm in awe of the talents of those guys, and I've appreciated it. Perhaps he's working out now, changing my English to Hungarian. And also Mr. Bart, where is he? This must be somewhere. I suspect I wouldn't be here if it were not for your work. It's an embarrassment, really, how little regard translators get around the world, because they are increasingly important. I suspect that none of them is paid well enough, so it's always to some extent a labor of love. Thank you so much for your work, because I can't read it. That's another frustration. But that also means I can't tell you where you made mistakes, so perhaps it's just as well. Not that I'm thinking there are many, but there's bound to be one or two, don't you think? I know you'd like to think not. Why am I talking about translation mistakes when I should be thanking you all again for coming out today? Thank you to the festival for having me here. I wasn't prepared to make any remarks, but Janosz, that was a laudation like none other. And it was funny, which is good. I'm suspicious of anything literary that doesn't have humor in the neighborhood. The author who never laughs is not an author for me. You are not one of those. And also, your allergy to systems. Systems are great, systems are necessary, but they are not so great, I think, when it comes to novels. So, although as soon as I say that, I can just keep talking. I could talk for an hour and you would have no choice but to listen to me. Seldom does one have this power, but I won't. But it does occur to me that, of course, in a way, Proust is a system. But it's not a system he went in with, it's a system he came out with, which is a very different thing. So, it is entirely unreal and surreal for me to be standing here, because I was caught up in my own life, and I have my own life, and then suddenly I get dropped into these situations after having been extremely busy with things that have nothing to do with any of this. And indeed, when I landed in Frankfurt this morning, I got a text from my brother that my last remaining relative from my parents' generation had died yesterday. And so as soon as I got to the hotel here, I had to start communicating about the death of my mother's sister. And so it's both unreal and also seems just incredibly marvelous that people turn out to care about books and to show support of books. So I think, obviously, it's nice to be here and I appreciate the prize, but I appreciate all the more that Hungary seems to be a great country for readers. It means a lot to me that there are people reading my books here, and it means a lot to me that you can do a festival of this size and have this much energy associated with it. So thank you to the organizers. Thank you, Janosz. Thank you, everyone. That's all. Tisztelt nagykövet asszony, kedves hölgyeim és uraim, nagyon rövid leszek. Számunkra nagyon fontos ez az év. Egyrészt nagyon büszkék vagyunk, tehát, hogy Jonathan elfogadta a meghívást, és átadhattuk a Budapest nagydíjat. A másik a 220 évre vagyunk nagyon büszkék. Az elmúlt évektől eltérően ebben az évben nincsen díszvendégünk, magunk vagyunk a díszvendégei.
220 éves a szervezet Magyar Könyvszakma, mi erre nagyon büszkék vagyunk, és végtelenül büszkék vagyunk az erődeinkre. Kérem, ezt önök is tegyék meg. Nagyon remélem, egy gyönyörűséges három napot tölthetünk együtt, és befejezésül engedjék meg, hogy én a szervezőknek megköszönjem. Elsősorban Zentai Péter Lászlónak, a fesztivál igazgatójának és Szabó Eszternek. Én azt gondolom, az elmúlt hónapokban fantasztikus munkát végeztek. Legyen gyönyörűséges három napunk, és most azt hiszem, egy kocintásra mindenkit meghívnám. Köszönjük szépen, hogy eljöttek.